Radnóti Miklós, második ekloga. Jó messzi jártunk éjjel, dühömben már nevettem, mély rajként zümmögött a sok vadász felettem. A védelem erős volt, hogy lődöztek barátom, míg végül újrajunk feltűnt a láthatáron. Kis híja volt, s lelőnek, s lenne összesöprögetnek. De visszajöttem, nézd, és holnaptól újra rettek, s pincébe bú előlem a gyáva Európa. Na hagyjuk már elég. Írtál-e tegnap óta? Írtam. Mit is tehetnék? A költő ír, a macska miákol, s az ebb vonít, s a kis halacska ikrát ürít kacéran. Mindent megírok én. Akár neked, hogy fönn is tud, hogy élek én. Mikor a robbanó és beomló házsorok között a véreres holdfénye támajog, és feltüremlenek mind rémülten a terek, a lélegzet megáll, az ég is émelyeg, s a gépek egyre jönnek, s újra, mint a hörgő őrület, lecsapnak újra mind. Írok. Mit is tehetnék? S egy vers, milyen veszélyes, ha tudnád egy sor is, még kényes és szeszélyes. Mert bátorság ez is, lásd. A költő ír, a macska miákol, s az ebb vonít, s a kis halacska, s a többi. És te mit tudsz? Semmit. Csak hallgatod a gépet, zúg fület, hogy most nem hallhatod. Ne is tagadd. Barátod. És összenőtt veled. Miről gondolkodol, míg száz fejünk felett? Neves ki. Félek ott fönn. S a kedvesemre vágyom, s lehunyva két szemem heverni lenne egy ágyon. Vagy csak dúdolni róla, fogam közszűrve, halkan, a kantin mélyi vad és gőzös zűrzavarban. Ha fönn vagyok, lejönnék, s len újra szállni vágyom. Nincs nékem már helyem a nékem gyúrt világon. S a gépet is, tudom jól, túlzottan megszerettem, igaz. De együttemre fájunk fönn mind a ketten. De hisz tudod, s megírod. S nem lesz majd titok, emberként éltem én is, ki most csak pusztítok, ég s föld között, hazátlan. De jaj, ki érti meg? Írsz rólam? Hogyha élek, s ha lesz még majd kinek.